Sziasztok, én a Bandász vagyok, és ez itt egy tutoriál lenne, hogy hogyan csinálj egy template-beli saját intrót. Először is megnézzük, ez egy ezért fogjuk mi majd oda rakni. Apád. Így. Megfogod, insert video track. Insert text media. Beírod a nevedet, ugye tudjátok én mit írok. Ezt írom, pontosan. Így menetben néz ki. Hogyha átváltam abba a betűtípusba, ezt majd, ha kéritek kommentbe, akkor még ki fogom rakni a leírásba a betöltési linket. 48, így. Akkor megfogod, elhúzod ide. Így. Ezt fogod. Így kell kinéznie. Effects. Black. Oké, most. Na, megnézzük. Meg valamit odaírunk. Ehhez. Hú, csak azt nem tudom, hogy kell. Tudjátok, inkább insert video track, és nyitunk még egy ilyet. Ezt meg még kisebbre, mondjuk 48-nak menjünk fele, 29, akkor 29, 24, akkor berakjuk ennyire. Kiválasztjuk ezt a Minecraftosat, Minecraftos betűtípust. Lehet, hogy eddig kicsit messze voltam a mikrofontól, állítok. Így jó. És akkor ide írod, hogy fú, mit írjunk ide, hogy ne legyen olyan üres. Jó, hát linket várjál. Wait a minute. De mondjuk ezt is veszi. Ez a linkem. Most ezt írjam oda. Jó, hát oké, odaírom. Igen. Ettől tartottam. De OMG, hát mit csinálsz? Effects, rárakunk egy feketét. Ez most így kicsit vicces. Na nézzük. Headsetet vissza. Oké, jó, ez így. Akkor ez az intro. A YouTube csatornájának, az embernek a linkjét kirakom a leírásba, vagyis csak a videó linkjét inkább. Abban benne van ez a betűtípus, és sziasztok!